engem zavar, hogy bármerre indulok. Északnak, nyugatnak élnek, vagyis keletnek fordulok. Álltan a gúny határon, ugyanúgy otthon vagyok. Csak hallatva kéne mondjam, nehogy meghallják azok, akiknek a lelki nyugalma fontos, mert érzékenyek ám nagyon. Azt mondják, tartsom a pofám, jobb lesz, ha annyiban hagyom. De hogyan lehetne hagyni, hogy magyar nem magyarként éljen? De ott a Kárpátok alján, Mácskába ment, hogy ég felvidéken. Erdélyben kiküldő partján vagy, ahol csak magyarok élnek. Együtt vagyunk, ha baj van, hát együtt szóljunk a szélnek, hogy gyűjtsön erőt tavaszra. Ki nem ide való, az minden